Étkezéssel kapcsolatosan az már egy szinte alaptézis, hogy legtöbbször az emberek megszokásból, illetve unaloműzésből esznek. Karácsonykor, húsvétkor, ünnepekkor, születésnapokkor ennek annyi plusz egy apropója van, hogy a családdal való érintkezésnek a fóruma, egy plusz lehetőség, hogy leüljünk ismerősökkel, barátokkal, családtagokkal vacsorázni, ebédelni, és ez is tulajdonképpen nem azért történik ez az evés, hogy jól lakjunk, vagy energiát vegyünk magunkhoz, vagy feltöltődjünk, hanem csupán a beszélgetés, illetve a társadalmi érintkezés egyik fóruma, egyik lehetséges helyszíne. Tehát ilyenkor valószínűleg idézőjelesen mondva fölöslegesen eszünk, a testünkre figyelve, hanem egész egyszerűen azért eszünk, hogy tudjunk beszélgetni, találkozni valakikkel. Ilyenkor ez rendjén is van, mert ha ez a módja, hát ez a módja, ilyenkor utána figyeljünk oda, hogy mi az, ahol korrigálni tudunk, ahol a testünk számára kiegyenlítődést tudunk tenni, vagy ezeket a plusz súlyokat, amiket ilyenkor felszedünk, valahol le tudjuk adni, le tudjuk mozogni, vagy valamilyen módon tudunk kompenzálni. Mert legtöbbször az működik, mint minden másképp nál az életben, hogy valahogy egyensúlyt kell teremtenünk, tehát ha ilyenkor túlesszük magunkat, akár úgymond jogosan, vagy valamilyen oknál fogva, akkor legyen egy következő lehetőség arra, hogy kicsit tudjunk csökkenteni a plusz súlyon, vagy a felszedett kilókon, vagy a felszedett fölösleges élelmiszer adalékokon. Tehát magyarul méregtelenítsünk, mozogjunk, sportoljunk, próbáljunk kicsit ellensúlyt, vagy egyensúlyt teremteni az ilyen fölöslegesen nagy étkezésük után.